Igen. Emlékszel? Igen. Ugye van egy olyan, hogy én sorozatélvező vagyok. Micsoda? Sorozatélvező. Nem találkoztál még ilyennel? Nem. Hát ilyen 5-6-szor el tudok menni. Ja, értem, így igen. Érted? Igen. És lehetne ezt a szádba befejezni. Nem. Azt kizárt. Tehát, hogy sem... Azt alapból nem bírom. Szóval a magánéletbe sem. Tehát így egyáltalán soha senki nem vezet bele a szádba. Nem. Úgy. Nem bírom. Egyszerűen kihányom. Mindent lehányok. De nincs olyan felára, amiért ezt meg lehetne fizetni? Itt nem áról van szó, hanem itt az, hogy pszichikailag nem bírom. Hát a gondolattól rosszul vagyok. Na, ne haragudj, de figyelj, de hát ez mindennek van ára, nem? Jó, de figyelj, ez semmi pénz. Erre most akkor várjál, most akkor úgy mondom neked, hogy mennyi egyeled le. Hogy? Semennyiért nem nyelem, mert nem bírom. Egyszerűen már Ja, kihányod, mert ez engem izgat. már egyszerűen az illatától, meg a gondolatától rosszul vagyok. Aha. Ha ez az egy, ami... soha, senki. Érted, de akkor hol lehet ezt befejezni, ezt az egész dolgot, mert... Testemen, arcomon. Egyébként te hány éves vagy? Én 28. Te hány éves vagy? Mi 33. Már az igazság vagy, ami az interneten van? Micsoda? Az igazság vagy az, ami az interneten van? Nem, hát az igazság, hát ez meg nem érdekel, hogy az interneten van, hát én az interneten lehetek 12 éves is. 38. 38. És soha senki nem élvezett bele a szádba, és 38 éves vagy. Igen. Hát akartak, csak hittem én nem engedtem. Kár, mert nekem ez perverzió. Tehát az így segbe, és utána a szájba, egyből. Hát sajnálom, de tudom, hogy sokan vannak, akik így még le is nyelik. De én ezt nem tudnám megcsinálni. Aha. Na figyelj, mindegy, holnap mindenféleképpen megkereslek, mert nagyon csinos vagy. Köszi szépen. Nagyon szívesen. Holnap akkor hívlak, jó? Jó, rendben, oké. Na, puszika. Jó éjszakát.